Verseny előtt van-e bármi szokásod babonád? Nincsen. Így igazából soha nem is volt, valahogy egy picit úgy voltam ezzel, hogy se ilyen kabalazokni, se semmi ilyesmi nem volt, mert most mi van, ha otthon hagyom? Tehát, hogy nem tudom, én nem igazán hiszek ezekben a babonákban. Verseny előtt szoktál-e zenét hallgatni? Ha igen, mit? Ritkán, inkább még a hotelbe, amikor így pakolom össze a cuccokat, és akkor mindenféleképpen ilyen pörgős számokat szoktam hallgatni, vagy akár ilyen régebbi slágereket is szeretek egyébként, de úgy közvetlen verseny előtt melegítésnél ott már nem szoktam. Van-e kedvenced, példaképpen, akire felnézel? Hát gyakorlatilag ki más lehetne, mint ugye Valerie Adams, aki a sportágamban, ugye a női súlylökésben mindent elért, amit lehetett, és hát nem csak a sportban, hanem a sporton kívüli életben is ugye egy nagy példaképem, hiszen ő is anyuka és 2 kisgyerek után tért vissza, és ugye lett bronzérmes a Tokiói olimpián. Mi vagy kinek a hatására kezdtél el sportolni? Hát sportolni már egészen kicsi koromban elkezdtem, több sportágat kipróbáltam, és aztán az atlétikával általános iskolában ismerkedtem meg, tesi órán. Egyébként a testnevelő tanárom, ő gerelyhajító atléta volt szintén, úgyhogy ő volt az, aki így először megszerettette velem az atlétikát. Miért pont az atlétika, azon belül miért a saját számod? Hát ahogy mondtam is, ugye ezzel az iskolában megismerkedtem, ugye 6-os voltam, amikor tanórák keretein belül súlyt löktünk, ott ugye a testnevelő tanárom felfedezte, hogy van hozzá tehetségem, lekerültem ugye a pályára, az edzésekre, igazából először így a baráti társaság volt az, ami megfogott, és ott tartott, de ugye mindenféleképpen az, hogy sikeres voltam a dobószámokban, akkor kipróbáltam minden, súlylökés, diszkoszvetés, kalapácsvetés, gerelyhajítást. Ugye az hamar kiderült, hogy a gerelyhez semmi érzékem nincsen, a kalapácsvetést azt én nem nagyon kedveltem, úgyhogy így maradt a súly meg a diszkosz, az egészen 23 éves koromig párhuzamosan csináltam. Kedvenc verseny, melyik, hol, miért? Hát egyrészt nagyon szeretem a Gyula István Memoriát, mert itthon van, és nemzetközi verseny, tehát hogy nagyon sok jó vetélytárs tud eljönni, és együtt tudunk versenyezni, és nem kell messzire utazni, de egyébként az egyik kedvenc versenyeim voltak a pekingi gyémántliga versenyek például, nagyon jó szervezés volt, tényleg pontosság, precizitás, minden, csak hát ugye egy picit messze van. Edzőtáborokat szereted? Van kedvenc? Szeretek edzőtáborozni, de nem túl hosszú, tehát ugye mostanában ilyen 1-1,5 heteket vagyunk általában edzőtáborba. Régen ugye kicsit mindig így hazahúzott a szívem, hogy ugye a párom itthon volt, én kint voltam külföldön, vagy ugye itthon edzőtáborban. Most ugye így, hogy a kislányom még kicsi, így együtt tudunk menni edzőtáborozni, úgyhogy így sokkal könnyebb egy kicsit a helyzet. Mennyi az aktuális világcsúcs a saját számodba? Hú, hát egy baromira régi csúcsunk van, 22 méter 63 cm, ezt egy jó darabig senki nem fogja megdönteni, úgyhogy ez még várat magára. Mi lehet a saját határod, eredményben mit tarthatsz elérhetőnek? Hát így 34 évesként azért úgy érzem, hogy elértem a határomhoz, úgyhogy azt szoktam mondani, hogy nekem azóta, hogy a kislányom megszületett, már így minden perc ajándék az atlétikába, de mindezek ellenére azért természetesen keményen dolgozok azért, hogy a lehető legjobb eredményt elérjem, és hogy mi fog ebből kisülni, az majd kiderül idén. Sport utáni terveid vannak, foglalkozol már most vele, vagy majd később? Hát mindenféleképpen a sportban szeretnék maradni, edzőként is akár, illetve gyerekekkel szeretnék foglalkozni. Ez ugye talán adódik abból is, hogy gyógypedagógusként végeztem az egyetemen, illetve ugye jelenleg a Szegedi Vasutasport Egyesületnek az atlétika szakosztályát vezetem, úgyhogy egy picit így tényleg a sporton belül tervezek maradni, de hogy végül hol kötök ki, az még a jövő titka.